A mai videóban egy slime-os videóval jöttem nektek, remélem tetszeni fog, 3 slime-ot fogok nektek bemutatni, 2 crunchy-t és még egy mondjuk crunchy félét. Az első. A második. A harmadik. Remélem tetszik nektek ez a videó, hogyha igen, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel, akkor a következő részben találkozunk. Sziasztok, szép napot!